Sziasztok, köszöntelek titeket itt a Szapod újabb adásában Karesszal. A mai témánk egy elég érdekes és ritkaság számba menő vízitúra lesz. Ugye a száppal azért elég jól lehet túrázni, és nagyon sokan ezeket a napon belüli körtúrákat szokták megcsinálni. Mi is csináltunk ilyet a Tiszatavon, megnéztük a 4 kilátót, illetve ott van például a Szigetköz, ahol lecsorgás közben egy kis logisztikával megoldható, hogy kempingekben aludva, vagy akár vadkempingezve túrázza végig az ember mondjuk a Mosoni Dunát, de Karász talált egy olyan túrát, a nemzetközi Tisza túrát, ami most már több mint 50 éve megy, minden évben megrendezik, és egy igen igazi retro vízitúra, úgyhogy ma erről fogunk egy kicsit beszélgetni Karesszal, és próbálunk nektek kedvet csinálni, nem csak ehhez a túrához, hanem úgy egyáltalán a vízitúrázáshoz. Szia Karesz, hogy akadtál te rá erre a nemzetközi Tisza túrára? Sziasztok! Hát a Mavitusnál vannak olyan emberek, ugye a Mavitus gyűjti azokat a vízitúrázást szerető és szervező embereket az ország több pontjáról, akik tényleg lelkesek és a vízitúrázásért vízitúráznak, és ott találkoztam először a nemzetközi Tisza túrával, és teljesen véletlenül a múlt hónapban szembe jött velem a Facebook oldaluk, aminek nagyon rejtelmesen nemzetközi Tisza túra a neve. Úgyhogy itt is szeretnék megkérni mindenkit, hogy kicsit is érdeklődik, és már az elején szeretném elmondani, hogy az összes fontos információt megtalálható lesz, és lehet is tőlük kérdezni. Ez egy nagyon érdekes túra. Ugye már beszélgettünk mi erről, hogy a vízitúrázás Magyarországon az nem úgy alakult ki, hogy most gondoltunk egyet, itt a 2000-es évek elején eljártunk túrázni, és akkor van, aki hosszabbat túrázott, vagy több naposat, van, aki nem. Ennek tényleg évszázados hagyománya van. Ez a nemzetközi Tisza túra is most idén lesz az 57. alkalommal megrendezve. Régen ezt úgy kell elképzelni, hogy régen itt levelezéssel egyeztettek, hogy ki mikor indul, hova a barátságországokból, és innen-onnan, amonnan. Ez most már ebből a szempontból sokkal könnyebb, mert ugye van egy szervezet, aki ezt összefogja, és nagyon megtetszett a hangulata, és az, hogy teljesen más, mint azok a vízitúrák, amiket akár mi szervezünk, vagy amivel mi találkozunk. Honnan, hova megy ez a túra? Azt tudjuk, hogy ugye most az Ukrajnában zajló események miatt ugye a határon belülről kell indulni, úgyhogy Tisza-Becs az indulási pont, és onnan meddig tart ez a túra? Valahol Tiszaújváros fölött van, vagy Tiszaújváros környékén van a végcél. A pontos napok szerinti lebontás az megtalálható az oldalon. Ezek általában 20 és 38 km közötti távok, változó vízfelülettel és változó kihívásokkal, de aki jártas a vízitúrázásban, én azt gondolom, hogy ez nem jelent legyőzhetetlen akadályt. Tehát itt van, ahol olyan egy kicsit, mint a Mosoni Duna, meg a Szigetköz, de van, ahol olyan, mint mondjuk nem tudom én, a Kis-Duna egy része csak egy kicsit gyorsabban folyik, tehát azért eléggé sokféle, és maga a táj egy nagyon szó szerint vadregényes. Tehát a Tiszának ez a része, ugye a turisztikából eddig egy kicsit úgy kiszorult, és itt tényleg meg lehet érinteni a természet közelséget. Tehát itt azért nem az van, mint mondjuk az RSD-n, hogy gyakorlatilag végig be van építve a part, egy-két kivételtől eltekintve, hanem itt tényleg, amikor elmegyünk evezni, akkor van a természet, és mi. És akkor miben más ez a túra? Mondtad, hogy teljesen más, mint amit például te is szoktál szervezni, vagy amit úgy általánosságban láthatunk így a mai korban. Igen, hát ugye manapság hogy néz ki egy túra? Igyekszünk a lehető legjobban kiszolgálni a túrákon résztvevőket, kiabálunk mindenféle social médiával, hogy hé, gyere hozzánk, részletes olyan programot adunk, indulási időpontokkal, mindennel együtt, ajándékcsomagokkal, hogy így lehet lemenni, és akkor ez fog történni, nagyon részletes leírással. Ezt a túrát úgy kell elképzelni, hogy először is maga a túrának a díja 3500 forint per fő per hét. Tehát az, hogy részt lehet ezen venni, az ennyibe kerül. Regisztrál valaki, hogy szeretne részt venni, és bármelyik állomáson is beszállhat azokon a napokon, amikor ott van épp a túra. És ugye már ez önmagában egy kicsit furcsa, hogy nem így szokott ez működni. Ráadásul képzeld el, hogy a rajt is úgy van minden reggel, hogy amikor valakinek kedve van, akkor indul. Tehát, hogyha valaki kicsit ilyen koránkelő, szereti, amikor együtt ébred a természettel, és akkor szeretne evezni, ha összepakolta a cuccát, akkor hajrá menjen, várják a következő helyen
Pontosabban ott le tud újra sátorozni. Gyakorlatilag úgy kell ezt elképzelni, hogy a szervező összeszervezi a megállópontokat, és magának a túrának ad egy keretet, lehetőséget biztosít, hogy a hasonló érdeklődésű vízitúrázók, és itt szeretném kihangsúlyozni, hogy semmiféle időremérés, meg verseny, meg itt aztán tényleg semmi nincsen. Tehát mindenki azzal és úgy indul, ahogy szeretne, nincsen kísérőmotoros, tehát nincsen semmi ilyen. Ez gyakorlatilag egy szabad, kis keretek között működő, szabadon túrázó egy hét. És ez miatt szerintem nagyon különleges, mert nem nagyon van ilyen jelen pillanatban Magyarországon. És akkor igazából a beszálló és kiszálló pontok a közösek, és akkor ott a táborozás, vagy a szállás lehetőség, vagy a főzés, vagy az egyéb, az mindenkinek az egyéni igényeire van bízva? Így van. Mindenki abban alszik, amit visz, és azt teszi, amit hoz. Tehát, hogyha jöttök, lesztek, ha hoztok, esztek. Tehát tényleg ilyen. A szervező igyekszik mindenhol kedvezményeket biztosítani, tehát a szállásadók a sátorhelyen, vagy itt-ott a helyi büfében adhat kedvezményt, meg próbál olyanokat leszervezni, hogy legyen, de alapvetően mindenki tényleg a saját ura, a saját felszerelésével. Most nyilván senki nem várja el, hogyha valaki elindul mondjuk kajakkal, akkor végig a cuccát, ugye a 38 kilométeren a sátortól kezdve a Bográcsig, és akkor kiszálljon az Indián Kenúba, azért egész jól meg lehet csinálni, de azért egy kajakban már nem annyira. Tehát a szervező minden nap elindít egy transfert, ami elviszi a cuccot A-ból B-be, sőt olyanra is van lehetőség némi felárérés, itt tényleg csak az önköltségről beszélünk, hogy valaki előre elmegy az autóval, bevásárol, elviszi a cuccát, leteszi, hogyha úgy van, akkor útba ejtenek boltot, és visszahozzák, hogy leelvezzen. Aha. Tehát van ilyen lehetőség is, hogyha valaki úgy jön kocsival, hogy szeretne végigmenni így kocsival. Tehát akkor ez gyakorlatilag egy logisztikai támogatás egy önálló vizitúrához. Tehát, hogy de ez nagyon nagy segítség, tehát hogy ez semmiképp nem degradálva vagy lenézve, hanem hogy egyrészt ez van benne, másrészt meg annál az a közösségi élmény, hogy olyan emberekkel evezhetsz, akik szintén a természet közelsége miatt, meg a természet szeretete miatt mennek oda, ahova te is a Tiszára. Igen, tehát ez azért ennél több, mert közösségeket hoz létre, és segít belassulni. Annyira sokszor látom azt, hogy rohanunk. Ha elmegyek edzésre, és rohanok, mikor érek mikor van vége, hogyan tudok, hogy osztom be a napomat. Egy ilyen hét, ez nem erről szól. Itt tényleg visszajönnek azok a gyerekkori élmények, hogy leültél a tábortűz mellé, hogy átmentél a másik tábortűzhöz, és elővettétek a jéghideg ájszteát, és akkor megittátok közösen, és közben elbeszélgettetek az élet nagy dolgairól. Tehát itt tényleg azt a kis misztikumot kell megfogni, ami a vízitúrázásnak az a része, ahol fáradtan megérkezel, megvan az az érzet, hogy teljesítetted a mai penzust, de nincsen rohanás, mert jön a holnapi nap, és ugyanez van. Fölállítod a sátrat, hogyha bográcsozni szeretnél, akkor bográcsozol, ha szalonnát akarsz sütni, szalonnát sütsz, ha úgy vagy vele, hogy neked erre most energiád nincs, és odarendelsz valami kaját, akkor odarendelsz valami kaját. Tehát ez ebből a szempontból nagyon szabad, viszont a másik oldalról olyan emberekkel hoz össze, akik ugyanazt keresik valahol a vízitúrázásban, a természetnek tényleg az sok helyen az érintetlen szépségét, meg azokat a kihívásokat, amik ezzel járnak, és erről szeretnének beszélgetni, meg így szeretnék megélni ezt a hetet. Majd berakom ide a videó leírásába a Facebook oldal linkjét is. Hát érdemes megnézni, vannak ott videók, a korábbi, de úgy korábbi, hogy nem tudom, 30-40 évvel ezelőtti ilyen nemzetközi tiszatúráktól, azokkal az igazi jellegzetes, nem tudom, csehszlovák, narancsárga és kék sátrakkal, tehát hogy tényleg szenzációs hangulat lehet ott minden egyes éjszaka vagy este. A beszélgetések, a tábortűz, amit te is mondtál. Mi az, tehát igazából ez a rohanásból való kiszakadás az, ami neked felhívta így a figyelmedet, hogy na ez aztán tényleg teljesen más, mint amit mi is szoktunk csinálni, hogy gyertek ide 10-re, 11-ig oktatás, aztán evezünk, aztán túra, aztán csere, aztán vissza, és akkor 5 órakor mindenki indul haza, tehát hogy ehhez képest ez egy teljesen szabad program egy hétig gyakorlatilag. Igen, ha úgy tetszik, akkor ez egy rövid El Camiója a Tiszának. Tehát most nem szeretnék itt ilyen eposzi magasságokba emelni dolgokat, de tényleg az van, hogy
hogy ott is elindulsz, mész, hol az egyik emberrel levezel közösen, hol a másikkal, ott hol az egyikkel sétálsz, hol a másikkal, kicsit elszakadtok, kicsit nem találkoztok egy szálláson, vagy nem találkoztok, kinek hogy alakul a napja. Ez azért tényleg szerintem teljesen más. És nagyon úgy gondolom, hogy ez jó. Tehát szükség van az ilyenekre. Azt mondta a szervező, amikor beszéltem vele telefonon, hogy szeretnék csinálni egy podcastet erről, hogy ugye felhívta a figyelmemet, hogy azért miket mondjak el, meg hogy mire számítson az, aki eljön, de azt mondta, és ebben teljesen igaza volt, hogy teljesen függetlenül attól, hogy éppen mi az aktuális trendi irányvonal, hogy elmegyünk-e a versenyszakosztályok felé az evezéssel, vagy nem, elmegyünk-e a gyerekek eveztetése felé, vagy nem. A Tisza az mindig ott volt, és ott lesz belátható időn belül, tehát, sőt, még azon túl is. Tehát a mi számunkra ez egy olyan állandóság, hogy ott folyik a víz lefelé, és ez így van, hogy kívül tud helyezkedni az éppen aktuális divattól. És emiatt a vízitúrázásnak egy olyan élményét fogja adni, ami szerintem érdemes, hogyha valaki erre kapható, érdekli, és tényleg nem a másodpercek, meg az okosórájának a rabja, meg a selfiké, akkor szerintem ez egy nagyszerű lehetőség, tényleg nagyon szinte ingyen. Hát szuper. Engem egyébként kíváncsivá tettél, én el is kezdtem nézegetni, meg hogy hol lehetne esetleg beszállni. Azt érzem, hogy ez a július 25-től augusztus 3-ig terjedő időszak azért az egy hosszabb szabadságot igényelne, hogyha ezt az ember végig akarja evezni, de ez is tök jó, hogyha jelzed a szervezőknek, akkor akár egy-két estére, vagy egy-két szakaszra is be tudsz szállni. Én is nézegettem, hogy hol lehetne menni. Hát nyilván ez a Tiszának az északi szakasza, legalábbis itt országon belül, úgyhogy azért oda el kell autózni, de hát a logisztikai segítség az megvan. Úgyhogy én remélem, hogy sokak számára felhívtuk a lehetőséget itt a Szigetköz, a Duna, meg minden egyéb ilyen túra mellett a Tiszára is, hogy lesz itt egy ilyen lehetőség. Én kíváncsi vagyok, hogy ki az, aki kedvet kapott. Hogyha kedvet kaptatok, akkor írjátok meg itt nyugodtan kommentbe, és a leírást meg berakom ide a videó alá, ahol tovább tudtok kérdezni majd még a rendezőktől is akár. Arra azért szeretném felhívni a figyelmet, hogy azért a Tiszán való evezéshez egy bizonyos jártasságra szükség van. Tehát, hogyha valaki úgy szokott csak szapozni, hogy néha lemegy és evez, mondjuk mit tudom én, egy hónapban 3x5 kilométert, akkor én neki ezt nem ajánlom. Tehát itt kell egyfajta vízbiztonság, evezésbiztonság, néhol van egy zátony, látni kell egy kőgátat, hogy mi fog tudni történni, tehát azért ez nem az a túra, aminél leülök a felénél és leevezem. Tehát ez inkább a túrázók túrája egyrésztről, másrésztről pedig arról is beszélgettünk, hogy ugye háború van a szomszédországban, és hogy ez mennyire befolyásoló tényező, vagy mennyire riasztó, azt mondta, ugye ő ott lakik, hogy semmiféle veszélynek nincs kitéve, aki eljön és leelvezi ezt. Aztán beszélgettünk és elmentünk olyan sztorikba, hogy régen külön engedély kellett az államtól, hogy egyáltalán a határ mellett lehessen evezni, és például nyugat-európaiak nem is evezhettek ezen a túrán egy időben ugye a szocializmus alatt, mert hogy tiltott dolog volt, tehát azért olyan történetek vannak itt, olyan kis nyúlüregek vannak erre-arra, amikor az ember beszélget egy ilyen, hát 57 éve folyamatosan megrendezett túráról, hogy mindig van valami történelmi kis sztori, kis izgalom, úgyhogy jó. Jó. Hát remélem, hogy akkor ezek figyelembevételével azért egy-két szapos is csatlakozik idén már a nemzetközi Tisza-túrához. Én köszönöm, hogy elhoztad nekünk ezt a kis túra invitálást, vagy bemutatót, és akkor találkozzunk legközelebb egy hasonló adásban, ami lehet, hogy egy kicsit hosszabb lesz, még nagyon várjuk az időpontokat, ugye itt a verseny vagy túra eseményekhez, ami még nem nagyon született meg 2 héttel ezelőtt óta, de hát, hogyha lesz ilyen infónk, akkor ezt is meg fogjuk veletek osztani egy következő Szapod adásban. Igyekszem én is, köszönöm, hogy meghallgattátok ezt a kis nanoadást, vigyázzatok magatokra, találkozunk vizen, sziasztok! Sziasztok!